A Szent István, a Szent Anna, a Szent Benedek plébánia, a Református Egyházközség, az Evangélikus Egyházközség és a Sarokkő Baptista gyülekezet szervezésében zajlott idén az Ökumenikus Nap. A hűvösebb időjárás miatt a programokat a Szent István Római Katolikus Általános Iskola aulájában tartották. Itt volt a nap fő rendezvénye, az ökumenikus istentisztelet is. Az alkalmat az egyes gyülekezetek tagjaiból álló ökumenikus zenekar dicsőítő éneklése vezette be. Az istentiszteleten a református püspök hirdetett igét. Steinbach József arról beszélt, hogy világosságra van szükségünk, és ez a világosság nem más, mint Jézus Krisztus. Írva található Máté evangéliuma 5. fejezetének 14. versében, annak is első felében eképpen: ti vagytok a világ világossága. Ti vagytok a világ világossága. És hogy jól értsük ezt az igét, hadd olvassam fel az ószövetségi kontextusát, ami alapján ki szeretném fejteni, hogy mit jelent ez a jézusi ige. Ezért olvasom még a 100. Zsoltárt. Hálaadó Zsoltár: újjongjatok az Úr előtt az egész földön, szolgáljatok az Úrnak örömmel, vígadozva járuljatok színe elé. Tudjátok meg, hogy az Úr az Isten. Ő alkotott minket, az övéi vagyunk, az ő népe legelőjének nyája. Menjetek be kapuin hálaénekkel, udvaraiba dicsérettel, adjatok hálát neki, áldjátok nevét, mert jó az Úr, örökké tart szeretete és hűsége, nemzedékről nemzedékre. Amen. Kedves testvérek, az Úr Jézus Krisztusban kell a világosság. Nem csak a napfény, az is kell, hanem lelki, szellemi, hitbeli világosságra van szükség. Még pontosabban fogalmazok, Jézus Krisztusra van szükség, aki a világ világossága. Mert felragyogott ő benne, nekünk a nap támadat a magasságból. Olyan ez, mint amikor a Balatonparton reggel felkel a nap, és aranyhidat képez a hullámokon, és látjuk, hogy van út, van túlpart, és szinte rálépni akarnánk a vízre, mert érezzük, hogy Isten kegyelméből még a lehetetlen is lehetségessé válhat. Jézus Krisztus a világ világossága, és kell a világosság, kedves testvérek, mert a halál árnyékának völgyében járunk, sokféleképpen tévejgünk, az életünk tele van sokféle feszültséggel, olyan az életünk a világosság nélkül, Jézus Krisztus nélkül, mint a Rubik kocka legtöbbünk számára. Forgatom, próbálom, jobbra-balra, nem megy, nem tudom kirakni, valahogy nem jön össze, a legjobb indulattal sem. Jézus Krisztus a világ világossága, és kell ez a világosság, az a világosság, amit egyedül ő adhat. És amikor ránk mutat, és nekünk azt mondja az ő mai népének, hogy ti vagytok a világ világossága, akkor ezzel azt mondja, hogy ezt a világosságot, ami nem a miénk, ami az övé, ezt nekünk kell tükröztetni, beleragyogni a világba, úgy, mint amikor valaki a napba néz, a napfénye nem az övé, de sugárzik tőle az arca. És hogy akkor mit jelent ez a nagyon fontos mondat, hogy ti vagytok a világ világossága, bevezetés szerint megalapozva, ehhez hívom segítségül a 100. Zsoltárt. Hogyan lehetünk mi ma a 21. század elején a világ világossága? Először is úgy,
hogy bizonyosságunk van. Egyre érettebb, szentlelkes ismeretünk van afelől, hogy az Úr az Isten, és rajta kívül nincs más. Ezt zengi a 100. Zsoltár: tudjátok meg, hogy az Úr az Isten, aki uraknak ura, királyoknak királya, seregeknek istene, szuverén Úr, akinek tökéletes az akarata, akivel nem lehet vitatkozni, aki mindent jobban tud, mint mi. Az Úr az Isten, és ez az Isten jó. Ez az Isten szeret bennünket. Szeretete az égig ér, hűsége a fellegekig. Ezt mutatta meg Jézus Krisztusban. Az ő úrvolta nem valami rideg, szigorú, taszító valóság, hanem az ő úrvolta szeretetét jelenti. És meggyőződésem, hogy a Szentírás csak így lehet magyarázni. Mindig Jézus Krisztus felől, mindig az élő Isten jósága és szeretete felől. Mit jelent a világ világosságának lenni? Hogy látszik rajtunk ez az ismeret, látszik rajtunk ez a bizonyosság, hogy az Úr az Isten, hogy jó az Isten, szerető, hűséges kegyelemmel vesz körül bennünket. És mi, mindannyian, bármelyik felekezethez tartozunk is, az övéi vagyunk. Az övéi vagyunk, az ő házanépe. A teremtés jogán, hangsúlyozta a 100. Zsoltár, ő formált, ő alkotott minket, ő adta nekünk az élet ajándékát. Övé vagyunk a megváltás jogán, nem csak megteremtett, hanem újjáteremtett, újjászült, új életet adott nekünk Jézus Krisztusban, és övéi vagyunk a gondviselés jogán. 100. Zsoltár himnikus szárnyalással fogalmazza meg ezt: az ő népe vagyunk, legelőjének nyája, jó pásztor előttünk jár, vezet bennünket, segít bennünket a döntésekben, a legnehezebb helyzetekben is. Ti vagytok a világ világossága. Mit jelent ez? Azt a bizonyosságot, azt a nélkülözhetetlen ismeretet, ami leragyog rólunk mások felé, hogy az Úr az Isten, jó az Isten, és mi az övéi vagyunk, mondja a 100. Zsoltár. És ebből az ismeretből, ebből a bizonyosságból öröm fakad. Erről is szól a 100. Zsoltár. Mit jelent a világ világosságának lenni? Bizonyosságot, és ebből fakadó örömöt, valódi örömöt, soha el nem múló örömöt, amely az Isten Jézus Krisztusban közölt kegyelméből táplálkozik, ezért mindig független a külső körülményektől, mindig bennünk van és velünk van, de nekem igazából azt tetszik, ahogy itt a 100. Zsoltár, az Ószövetség egészen konkrétan megfogalmazza, hogy milyen ez az öröm, amelyet az élő Istennel való találkozás ajándékoz nekünk. Az Ószövetség olyan gyakorlati, az Ószövetség olyan hétköznapi, olyan konkrét, olyan világos. Azt mondja, hogy ez az öröm újjongás. Újjongjatok az Úr előtt az egész földön. Vígadozás, vigadozva járuljatok színe elé. Újjongás. Világ világosságának lenni. Ismeret és öröm, vagyis újjongás. Újjongó ember vagy-e? Újjongó emberek vagyunk-e? Forgassuk a szívünkbe ezt a kifejezést, hogy újjongás. Az újjongás nem rajongás. Az újjongás nem azt jelenti, hogy nem veszem nagyon komolyan az életet, annak minden mozzanatát, hiszen az élet mindenestül Isten ajándéka, és egyszer számot kell adnunk az életünkről. De az újjongás azt jelenti, jól figyelj, hogy nem veszem halálosan komolyan. Komolyan veszem, de nem veszem halálosan komolyan. Értjük ennek az újjongásnak a dialektikáját? Hogy komolyan veszem, de nincs halálos tétje az életnek. Hogy felszabadulok, hogy megkönnyebbülök, hiszen Isten Jézus Krisztusban legyőzte a halált. Újjongás és vígadozás, mint a lakodalomba. Amikor úgy
letesszük a terheket, úgy elfeledkezünk a hétköznapok gondjairól. Igen, vigadozás, mert Isten színe előtt le lehet tenni a terheket, a gondokat, mindazt, ami nyomaszt, a sértődöttségeket, a sebeket, amelyeket régóta hordozunk magunkban, és ne csak egyénileg értelmezzük, hanem közösségileg, akár a családra, akár a házasságunkra, akár az egyházunkra nézve, a fölösleges terheket, aggodalmakat, görcsöket le lehet tenni Jézus Krisztus keresztjéhez, újjongás és vigadozás, és egyszerre, ahogy letettük ezeket a terheket, felszabadulunk, ez az elengedés tudománya. Tehát mit jelent, amikor Jézus Krisztus ránk mutat, hogy ő a világ világossága, de ezt nekünk kell tükrözni? Mit jelent az, hogy mi vagyunk a világ világossága? Bizonyosságot, ismeretet, az Úr az Isten, jó az Isten, és az övéi vagyunk, és ebből fakadó örömöt, soha el nem múló örömöt, vigadozást és újjongást. Kedves testvérek, látszik-e rajtunk legalább egy picit ez a bizonyosság és ez az öröm? Isten színe elé azért járultunk most is, hogy ebben az ismeretben erősödjünk, és ez az újjongás, ez az öröm eltöltsön bennünket, és ezáltal mi lehessünk a világ világossága. Ezért a 100. Zsoltár egy szent imperatívusszal, felszólítással zárul: menjetek be az Isten kapuin hálaadással, járuljatok az Isten színe elé, erősödjetek ebben a bizonyosságban, és ebben az örömben is. De jó, hogy együtt vagyunk, de jó, hogy ez elhangozhatott, de jó, hogy rajtam keresztül, mint méltatlan szolgán keresztül Isten figyelmeztetett bennünket a 21. század Európában, hogy milyen fontos ez, hogy mi legyünk a világ világossága. Menjünk tehát be kapuin hálaadással. Isten szín előtt megállni, mert a 100. Zsoltárnak a tényleges kerete ez, ahogy közeledtek a templomhoz és bementek a szent hajlékba. Isten szín előtt megállni és ebben az örömben és ismeretben erősödni jelent rendszeres kegyességet, ima életet, igére figyelést, ige tanulmányozást. Jelent ezen túl hívő, hiteles életet, az életisten tiszteletét. De még ennél is többet jelent. Egészen konkrétan azt, most itt azt jelenti, hogy megjelenünk a látható egyházban, a Krisztus testében, az ő templomában, az ő gyülekezetében, áldozatot hozunk az ő egyházáért, jelenlétünkkel, szolgálatunkkal kimutatjuk, hogy mi fontosnak tartjuk ezt az ügyet. Egyrészt azért jelenünk meg az ő színe előtt, hogy az ismeretben és az örömben gazdagodjunk, és hogy közben kiábrázoljuk azt, ami az egyháznak a lényege. Ha nem jövünk, ha nem szolgálunk, akkor nincs egyház. A látható egyháznak a fontosságát húzza alá ez az ége. És a 21. századi Európában ez nagyon fontos. A gyermekeiddel, az unokáiddal, de jó, hogy vannak itt gyermekek. Gyere, hozd el őket, hogy ezeknek a gyermekeknek Isten élménye, templom élménye, gyülekezet élménye, egyház élménye legyen, hogy bele gyökerezzen a templomba. A reformátusságba, a katolikusságba, az evangélikusságba, a kereszténységbe, Jézus Krisztusba. Soha nem felejtem el, a szabad személyes bizonságtételt tenni, hogy ott, ahol laktunk, azon a településen nem volt református templom, és az édesanyám az öcsémmel együtt mindig átcipelt bennünket minden vasárnap a 3 kilométerre lévő településre, ott volt református templom, télben, fagyban is. És nem értettem mindig az ige hirdetést, de életem részévé lett a templom, a gyülekezet, a látható egyház, és közben a Szentlélek egy adott ponton adta az ismeretet, és minden körülmények között az örömöt.
izgasson bennünket ez a kérdés. A világ világossága vagyunk? Nem azt mondja Jézus Krisztus, hogy ti legyetek a világ világossága. Nem azt mondja, hogy ti lesztek a világ világossága. Ti vagytok a világ világossága. Köszönjük, Urunk, hogy bizonyosságunk és örömünk van, és ez túl ragyog rajtunk keresztül mások felé. Amen. Az ökumenikus nap legfontosabb üzenete a küldetés, a misszió. Ezt mondta a rendezvény főszervezője, ifjú Márkus Mihály református lelkipásztor. Erről nekem mindig eszembe jut egy híres film, aminek ez volt a címe, hogy Mission Impossible, vagy a misszió lehetetlen. De én azt gondolom, hogy mi keresztény emberek úgy gondoljuk, hogy ha egyszer az Úristen úgy gondolta, mi alkalmasak lehetünk ennek a küldetésnek a betöltésére, akkor ezt komolyan kell venni. Az Úristen nem azért használ bennünket, hogy ilyen nagyon halványan, pislákoló kis izzócskák legyünk, hanem mint a reflektorok. Mutassuk az embereknek azt, hogy mit jelent keresztényként ebben a világban élni, és ezt választottuk mottóul. Az ökumenikus alkalom szép mozzanata volt, mikor a különböző felekezetek hívei egymás felé nyújtott szolgálatuk jelképeként egymás kezét mosták meg. Az istentisztelet közös imádsággal zárult. Steinbach József püspök arra kérte az Urat, adjon növekedést mindenkinek az élő hitben.